Here we are. Welcome, everybody. Here we are for an event to share together, living energetically aware, and you'll have a taste of the power of presence Phoenix style. Let's say hello. Let me look at the chat box and see who's here. Köszöntelek benneteket, itt vagyunk élőadásban most már. A mai alkalmunk egy bemutatása az energetikailag éber életnek, az új aktiválás sorozathoz kapcsolódva már. Köszöntsük egymást! Okay, well, there we go. Oh, Madia is here. From Chaco, Argentina. Great. Érkeznek a résztvevők. Alexei from Moscow. Rosar Tiamo from Mexico. Köszöntések a chatfalon, az angol platformon. Oh, here you all are. Karen in Norway. I knew I could feel you. Ahí están todos, yo sabía porque los sentía. Tehát jönnek a többiek Now is. it's going very, very fast. Welcome and thank you. A chatfal csak úgy pörög az angol adásban. And for being here. Let me turn on some lights here so I've got a little more light going on here. Kicsit felkapcsolom a villanyt itt még. Jobban látlak benneteket, ti is jobban láttok engem. So I'm very happy for you to be here. How many of you realize that we are in a great evolution? It's going to take some time. Tehát nagyon-nagyon örülök, hogy itt vagytok ti is. Hányan vettétek észre azt, hogy egyfajta nagy-nagy kibontakozásban, fejlődésben vagyunk, ami hát eltart egy darabig. Egy ilyen nagy generációs váltásban vagyunk benne, úgy is mondhatjuk. És emlékezünk arra is, hogy örökkévalóak vagyunk, ha megnézzük az életünket is. A bolygón azonban egy nagy-nagy transformáció zajlik, ami hát eltart egy bizonyos ideig, de mindenképpen a részei vagyunk. És amit személyes értelemben teszünk, az kihatással van kollektív értelemben is, és ezt ti is tudjátok, hiszen egy ideje már ezt csináljuk és gyakoroljuk. Nos, egy picit magamról azt mondanám, hogy az elmúlt 2 hónapban elcsendesedtem, ezt beleírtam az e-mailbe is, amit kiküldtünk. Megkérdeztem magamtól, hogy kinek gondolom magam, ki vagyok én most. Ugyanakkor már hónapok óta a weboldalam újrakalibrálódásán dolgozom, és természetesen a weboldalon sokan ott vagytok ti is, és ez mindannyiunknak segít az előrefelé tartásban. How I would like to present the work we have, what are energy tools, what is happening for us at this time. És amikor megnéztem, hogy hogyan is mutassam be az energia eszközöket, amikkel dolgozunk, mindeközben 2 aktiválást kaptam, megérkezett. Az elsőből meg is tapasztaltok majd valamit, a jelenlét ereje, ez a címe, ezzel fogunk ma dolgozni. Tulajdonképpen az univerzális kalibrációs hálót érinti, vagyis a tudattóruszunkat, már egy jó ideje ezzel dolgozunk. De észre fogjátok venni ti is, hogy többet tudtok majd közvetíteni abból, akik vagytok, és meg is fogtok lepődni azon, hogy a tudatból mennyi tud inkarnálódni most itt, úgyhogy nagyon örülök, hogy itt vagytok. More information into our field. We are filling in spaces
És egyre több információt hozunk be a saját energiáinkba, úgymond betöltjük azokat a helyeket, amik eddig hiányoztak a saját energiaterünkben. Ez pedig mindannyiunk számára jót jelent. Remember, we all stand together side by side, encouraging one another to be as bright and as strong as we can be. És emlékezzünk arra, hogy egymás mellett állunk, bátorítjuk és tápláljuk egymást, hogy olyan ragyogóak, erősek legyünk, amennyire csak tudunk. Az első aktiválás, amit már említettem, igazából 3 hétvégét vesz igénybe majd, és majd lesz egy második aktiválás sorozat is, majd októberben, aminek más a címe. Ez a szándékkal teli cél ereje, ilyesmi lesz majd a címe. Never take yourself so seriously or make the announcement that you're perfect. You can have lots of fun with the things you do. És közben persze lehet mókázni, és nem kell annyira komolyan venni magunkat. And I'm telling you about this because what I found is out of these 2 activations, I am developing what will be the best way for us to communicate through this website. És azt is szeretném elmondani, hogy a 2 aktiváláson keresztül, ami ugye majd ránk vár, a weboldalhoz is kaptam újabb információkat. Többször előfordult már, hogy megkérdezték tőlem egyének, akikkel találkoztam, hogy mivel is foglalkozol, szeretném megnézni a weboldaladat. És mindig is szerettem volna ezt az egész weboldalt, meg az egész, ahogy fel van vezetve az egész dolog, értelmesebbé tenni, tisztábbá és világosabbá tenni. És így ebben a nagy kibontakozásban az emberiség családunk is kényelmesebben érezheti magát. És ez egy nagyon-nagyon érdekes időszak, és nagyon sokan vannak, akik készen állnak erre. És az e-mailben is, amit kiküldtünk, volt egy rész, amiben azt is elmondtam, hogy az emberek egyre kényelmesebbek, belehelyezkednek ebbe az egész közvetítés, vagy úgymond csatornázás fogalmába. Ahogy az e-mailben is írtam, hogy egyesek a belső istennőt csatornázzák, mások a belső séfet, úgyhogy itt az idő, hogy kényelmesebben érezzük magunkat azzal kapcsolatban, hogy többet közvetítünk abból, akik vagyunk, és ezt a jelenlétünkkel indítjuk. Mindig ezt mondtam, hogy a jelenlét kulcsa a teljes jelenlét a testünkben. Fogalmam se volt, hogy ez mennyire fontos és mit is jelent. Mit is jelenti ezt, majd amikor a szándékhoz, a célhoz érünk, hogy mit is közvetítünk abból, akik mi vagyunk. Tehát minél jobban jelen vagyunk, annál jobb. Így lehet fejlődni. És ez nagyon-nagyon izgalmas időszak. For each one of us as we decide what we're going to do with our energy, the kind of life we're building, and what we can contribute.
És amikor eldöntjük, hogy mihez is akarunk kezdeni a saját energiánkkal, mihez kezdünk vele, milyen típusú életet élünk, mit fogunk építeni, mivel járulunk hozzá a jelenléthez. Úgyhogy ez a kettő lesz majd az év fennmaradó részében a két aktiválás sorozatunk. Go inside to see where I am now and to receive in this way first for myself personally. És igazából először tettem azt meg, hogy visszavonultam, elcsendesedtem, ahhoz, hogy kapjak, és megnézzem azt, hogy én ki vagyok személyes, egyéni szinten. Először tápláljátok önmagatokat, aztán pedig másokat. Ezt tudom mondani. Y después nutran a otros. Oh my God, I am so happy to see so many of you here. Nagyon-nagyon örülök, hogy ilyen sokan vagytok itt. We are a beautiful community. We are our family of humanity. Csodálatosak vagyunk az emberiség családban. És már látom is, hogy az energia minta változik, átváltanak, és készen álltok, hogy belépjetek a jelenlét, a szándék következő szintjére. Úgyhogy az év fennmaradó részében a jelenlét és a szándék vagy a cél az, amire figyelni kell. Vagy figyelni fogunk. Úgyhogy egy nagyon-nagyon különleges helyen állunk most így együtt mindannyian. Before we go any further, I just would like to introduce you. You will see Barbara. Welcome, Barbara. És mielőtt tovább lépnénk, szeretném köszönteni a panelistáinkat, először is Barbarát. Csodálatos barátom, spanyol tolmácsunk, társteremtő, kolléga, és sokkal több is annál. Love you, Barbara. Es un honor para mí siempre. All right, let's bring Graciela forward. Graciela's here. She's part of the Phoenix team. She's also friend and co-worker, creator. Következő, akit köszöntünk, Graciela, szintén a Phoenix team tagjaként, kolléga, barát, társteremtő. Köszönjük, hogy te is itt vagy velünk jelenlétben. Mindig megtiszteltetés, mondja Graciela. Loving you greatly. We're working together more and more. Good things are happening. Együtt dolgozunk, sok-sok jó dolog történik. And then we have Paola. És itt van Paola is. Őt is köszöntjük. So good to see you. Téged is nagyon jó látni. Loving you and your precious family. I'm so happy to have you here today on the panel, helping to hold the energy. Köszönjük, hogy itt vagy velünk, tartod az energiát. Köszöntünk téged is, családodat is. And those of you who know me, my body will start to move, and what I'm seeing is you are all presenting patterns to me from deep under your ribs. I can't wait to see what this is. És már is érzem, ahogy az energia minta mélyen a bordák alól mutatkozik meg. Kíváncsi vagyok a folytatásra. És Bernit is, engem is köszöntenek. Hi Peggy, hi everyone. Ready for the next adventure. I love this, doing the adventure with you. Le dice Bernie, lista para la próxima aventura. Hola a todos. Készen állunk a következő kalandra. Úgyhogy Bernie adventures on many levels. I love watching her adventures, and we do work together. And thank you so much for the help you're giving us now, Bernie. Love you. Úgyhogy sokféle kalandot élünk meg Bernivel is, vagyis velem. Lukát is köszöntjük, ő ugye az olasz tolmács. Itt van Luka is.
Hi, Luca. I'm so happy to see you here, my dear friend. It's been a long time we've been together, too. Yes, but will be a future another meeting, for sure. Contenta Régen de láttuk verte, querido egymást, amigo, y hace tiempo que no te veo en de itt persona. vagyunk most már. Always loving you and your presence, Luca. Thank you A so te much. jelenlétedet is Siempre szeretjük. amándote y a tu presencia. Muchas gracias. So nice. And last but not least, David. Hi, David. És a végére hagytuk Davidet, Como David, ¿cómo estás, David? Making sure everything is running as best as we can. How are you today, David? Yes. Everything is well, thank you. Asegurándose de Minden que todo rendben funcione ott como is. tiene que funcionar, le pregunta cómo está y tiene 2 pulgares arriba, así que todo bien. Somebody just said, "Oh, the guardian David." Cleo said, Y Clio dice, el guardián David. valaki beírta a chatfalra, hogy "Oh, you friend, lovingly a grateful. Thank you so David, much." aki az Wow. ilyen Un placer őrangyal llamarte féle. amigo, te amo enormemente. Gracias. All right. And then as I look here and I És see all of közben you, and titeket is I látlak a remember many of chatfalon. you and some of you I'm meeting for the first time. Sokan Y acá közületek mirándolos a először ustedes, hay muchos que los recuerdo y a otros los estoy vannak itt conociendo por velünk, primera vez. tehát először találkozunk, úgyhogy először is köszöntsük egymást ilyen nagy-nagy szívöleléssel. Let us touch one another. Let us go to that space that is beyond time and Érintsük meg egymást, és azon a helyen, ami túl van a téren és az időn. There we are, standing together side by side. Oh, Egymás that mellett beautiful állunk, energy we are generating. csodálatos energiát hozunk Y létre ahí így estamos együtt. parados los unos al lado de los otros, es hermosa la energía que estamos generando. Let us honor one another. Tiszteljük meg egymást, Honrémonos los unos a los otros. Together let us affirm in the energy of infinite és love. erősítsük meg együtt a végtelen szeretet energiájában. I am alive, Élő I am vagyok, electrical, I am elektromos transformative. vagyok, átalakító Yo soy erejű viva, yo vagyok. soy eléctrica, yo soy transformadora. And we give each other a big heart hug. És önmagunknak is Nos adhatunk egy entregamos nagy un szívölelést. gran abrazo de corazón. Let's just take a moment to enjoy each other. Élvezzük Tenemos ezt un egy momento para picit most. disfrutarnos los unos a los otros. There's movement deep within the core. We are ready to bring through more of who we És a are. magenergián belül Hay mélyen movimiento profundo történik dentro de la valami energía central, estamos listos változás, para valami traer más de váltás. quienes somos. Többet behozunk By abból, now we akik have all vagyunk. become quite comfortable with that constant spiraling upward. És egyre jobban, vagy egyre kényelmesebben belehelyezkedhetünk ebbe az örökké felfelé tartó We are learning spirál to enjoy the mozgásba. journey more and more. Tanuljuk azt, hogy egyre jobban élvezzük magát az utazást. Remember, we are journeying together step by step. És együtt tartunk előrefelé az úton lépésről And lépésre. then sometimes we take that big, beautiful leap. Néha pedig A veces sikerül egy tomamos nagy ese nagyot gran ugrani is. y hermoso salto. And your energy just showed me that you are stepping faster and leaping more. Az energia pedig azt mutatja, hogy gyorsabban lépkedtek, és egyre több ugrást ugrotok We meg. are staying persistent, Úgyhogy következetesek leszünk, and I will do my best to keep up with you. én pedig a tőlem telhetőleg jobban az iramot is tartom veletek. Húha! It's wonderful. Csodálatos. We are evolving. Fejlődünk Es tovább. maravilloso, estamos evolucionando. Good. Nice heart hug. Beautiful. Csodás Hermoso, szívölelés. lindo abrazo de corazón. Well, for those of you that were part of the last activation, imagine evolutionary timelines Phoenix style. Akik részt vettek az előző aktiválás sorozatban is, az evolúciós idővonalakban, I don't know about you, but I found that I actually jumped the timeline. nem tudom, hogy nálatok ez hogy játszódott le, de én úgy tapasztaltam, hogy én tényleg And I'm idővonalat finding ugrottam, that as I'm working with this new energy that we'll start to work with today in the power of presence, és észreveszem, ahogy ezzel a mai aktiválással, vagy a ma kezdődő aktiválással is I'm dolgozunk, able to direct a my jelenlét energy erejével, with greater clarity and focus. Something I've been working on from the very beginning and will continue to. hogy nagyobb tisztállátással és fókusszal tudom az energiámat irányítani ezen már, vagyis hát a kezdetek óta ezen dolgozom. It's a very interesting time. Ezek nagyon-nagyon érdekes idők.
All right. And Maria says timeline can be jammed by intent. Mária azt mondja, hogy az idővonalon lehetnek szándékok általi Not sure what you mean by that, but timelines are changing. dugók. Nem biztos, hogy értem, mire gondol, de mindenképpen változnak az idők, és szeretném az legújabb játékomat is megmutatni. I have the iWatch, I have the phone, I have the computer, I have all that fancy stuff that tells me my time. Körülvesznek a kis időjelzők, az óra, okos óra, a számítógép, telefon, de van most egy új is. Many years ago, before we had all of these electronic whiz things that we use. Ez már nagyon régen megvan nekem, még mielőtt a sok-sok elektronikus kütyű ránk köszöntött volna. Okay, so Maria clarified. Oh dear. We don't have time for channeling yet. Let's wait. We are channeling. Give me a moment here to adjust. Rendben, tehát közvetítünk. Oh my God. Torok köszörülés ezt jelenti. Nem szokott ez megtörténni, csak akkor, amikor megérkezünk ide. Tehát ez az időjelzőm. Például beállítottam 20 percet itt az első részben, hogy köszöntelek benneteket. És ezt kezdtem el használni nem olyan régen, amikor írok, amikor különböző dolgokat kutatok az interneten, hogy tudjam, hogy hogyan halad az idő. De persze olyan az is előfordul, amikor csak egyszerűen megyek az áramlattal, ez is rendben van. Nincsen helyes vagy helytelen módja. De ezzel a kis műszerrel most már 2 hete kísérletezem, és egy csomó mindent meg tudtam csinálni, amit terveztem. Úgyhogy néha a kicsiny változtatások azok, amikből aztán a nagy változások születnek meg. Úgyhogy van még egy pici időm, aztán pedig majd megnézzük a diakép prezentációt is. Nos, megteszem. This is not on my schedule. I better put my timer so it doesn't. It does, when it finishes, this is what it sounds like. Okay. And nem hallani. Wait a minute. Sheila mentioned the magic word. She said, I'm feeling the need to be more disciplined, and those kind of tools really help. Sheila azt mondja, hogy nagyobb önfegyelmet kell gyakorolnom, hogy több dolgot tudjak elérni. És az ilyen típusú dolgok segítenek. Tudom, hogy vannak, akik szeretik a fegyelem vagy önfegyelem szót, van, akik nem, úgyhogy én inkább isteni fegyelemnek nevezem. Úgyhogy az energetikai izmokat is kifejlesztjük. Azt a képességet, hogy többet közvetítsünk abból, akik vagyunk, ez pedig még nagyobb erőt jelent is. Jelent. Bocsánat. Tehát amikor kifejezem azt, hogy hova irányítom az energiámat, akkor az hatékonyabb lehet, mégpedig azokkal a dolgokkal kapcsolatban, amikre én szeretnék fókuszálni, és egyszerűen csak többet mosolygok, úgy érzem. Tehát jó ez az ön való jelenlét érzete. És persze lehet olyan időszak, amikor szeretnél ilyesmikkel
kísérletezni, játszani, és lehetnek olyan idők, amikor nem. Úgyhogy ezek ilyen nagyon mély, misztikus titkok, amiket megosztok. And this is going to be fun. We're going to do more of this when we do the activation. We start on August 20th. Úgyhogy még több ilyesmit fogunk csinálni majd az aktiválás sorozatban magában, ami augusztus 20-án kezdődik, ami meeting formátumban lesz, tehát majd kicsi csoportokban is lehet dolgozni, beszélgetni egymással. Fegyelem, vagy korlátok, vagy felelősség. Tehát csodálatos. Nos, most folytathatjuk. What I am seeing is I'm seeing all of us present energetically, who we are expressing right now, and also who we are as we channel more of who we are. De azt látom, vagyis amit látok, az az, hogy energetikailag többet közvetítünk abból, akik vagyunk. So, there are times, I say this all the time, but some of you are new, so I'd like you to be aware. És vannak olyan időszakok, ezt azoknak mondom főleg, akik újak, de mindig ezt mondom, hogy vannak olyan időszakok, amikor csak egyszerűen nyugalomban kell lenni. Tudom, milyen az, amikor csak vagyok. But what I'm learning is that when I want to take action with all this new energy, I want to take action clearly, precisely, as best as I can. De ezt tanulom, hogy amikor viszont cselekedni akarok, akkor ezzel az energiával tisztán, világosan és precízen tudok cselekedni. Because there is so much more power and information to come. És persze jó ezt hívni koherenciának vagy rendszernek, hiszen az információban is több az erő, és ezt az információt lehet lefordítani jobban a saját életünkben, több rendszerbe, hasznos rendbe, amely hatásos saját életünkben is. Ezt az energetikai horgonyt látom a bordák alól lefelé horgonyozni, ez mutatkozik meg. It's like an old restriction we had that collectively we're saying we're done with that. És azt látom, hogy mintha egy régi korlát vagy régi limitáció azt mondaná, hogy ennyi volt, elég volt. Úgyhogy tovább is léphetünk innen. Megnézem az időt, egy pillanat. The other thing that I notice with time is that when I choose to concentrate and I can look at this, I can really stay focused, and then sometimes I push myself even further. This is good to know how to do this. Még egy dolgot észrevettem az idővel kapcsolatban, hogy van, amikor jobban tudok így koncentrálni, és lehet, hogy tovább is megyek. This activation is going to help move the energy so that the flow is more clear, and you will find yourself having more vitality. És látom, hogy többen írják a chatfalon, hogy fáradtak. Ez az aktiválás segíteni fog abban is, hogy jobban és tisztábban tudj előre mozdulni, nagyobb vitalitással. Okay, so let's take a look now at the PowerPoint. Let's start there. Most pedig nézzük meg a PowerPoint diakép prezentációt. Okay. We're seeing some of the behind the scenes here. Here we go. David, No? estamos viendo la pantalla de Zoom de David. Okay. There we go. There we go. Okay. So, on the website, Living Energetically Aware is going to be one of my heartbeats.
Az új weboldalon ez a kifejezés, hogy energetikailag éber életben, vagy energetikailag éber életet élve, ez a legfontosabb szívdobbanása a weboldalnak. És egyre többen szeretnék majd megismerni, hogy ez mit is jelent, hogyan lehet így élni, hogyan lehet megtenni, mi is ez. És amikor arról azt is oda tesszük, hogy főnix stílusban, az a belső tűzre utal, saját lényed fényére. Többen mondjátok, hogy már megjártátok a tüzet, akár ebben az életben, akár más életekben. Egy pillanat erejéig érezzetek erre rá. A transformáció tüzét behívhatjuk. A főnix stílusban pedig az az energia, amely a végtelen szereteté, nincs kezdete és vége. What we call a silly or a corny reference, but we are present to one another. Lehet, hogy ez egy kicsit gicses hasonlat, de hát egymás ajándékai vagyunk. Ajándékok vagyunk egymás számára, ezt ide kellett tenni. Hiszen ott a jelenlét ereje és az ajándék ereje, hiszen angolban a presence szó azt jelenti, hogy jelenlét, de azt is jelentheti, hogy ajándék. Úgyhogy erre is lehet utalni egy kicsit ezzel. Szójáték. A külvilágban lehet, hogy sok minden zajlik, de nagyon jó, ha mi tudunk örülni, és tudjuk az örömöt közvetíteni magunkban. És ez annak az öröme, hogy tudjuk, hogy a jó helyen vagyunk jó időben, és okkal vagyunk itt. Vannak, akiknek minden most áramlik és jól megy, de vannak olyanok is, akik nagy kihívásokat élnek meg. Higgyétek el, hogy teljesen megértem. Az elmúlt egy év már koherensebb és kényelmesebb volt számomra, de az előző 8 évben nagyon-nagyon nehéz időket éltem én is meg, többféle aspektusból is. Fájdalmat, félelmet is átéltem, a teljesség következő szintjére kalibrálódva tulajdonképpen. Úgyhogy ajándékok vagyunk egymás számára. Vannak, akik azt mondják, hogy amikor félelmet vagy fájdalmat érzünk, akkor külön elválunk, vagy külön állóak vagyunk, de ez is egy alkalom arra, hogy a teljesség következő szintjére léphessünk. Úgyhogy bárhol is légy ebben a pillanatban, jelenléted itt és most a bolygón rendkívül fontos. Úgyhogy köszönöm a jelenlét ajándékát. Következő képünk. Ezt sokan már látták korábban, ez most egy gyors verzió, hogy érthető legyen. A 20-as éveim elején megnyíltam, szerettem volna Istenre emlékezni. Information around that, but I started to see light, energy, just the same way they presented the light and energy in that movie Contact. Persze nagyon sok részletet lehetne erről megosztani, de olyan módon
Tapasztaltam a fényt, az energiát, ami a Kontaktus vagy Kapcsolat című filmben is látható, csak akkor az a film még nem volt. De emlékszem arra, amikor megérintettem azt a fényt, azt az energiát, olyan érzés volt, mintha élne, elektromos lenne. Y me acostumbré a ver esa energía en todas partes. And one night the energy woke me up, wouldn't let me sleep. Y un día la energía me Egy nap despertó y no me dejaba dormir. az energia felébresztett, és nem tudtam aludni. In the living room quietly and watched the energy. Y me senté en el living en silencio y miré la Csendben ültem energía. a szobában, I a had my fotelban, Bible with me because I wasn't sure what I was looking at. a kezemben a Bibliával, mert nem igazán tudtam, hogy mi is az, amit látok, And at vagy that time I was tapasztalok. just full on Christian. Abban az Y en esa időben época még era muy cristiana. keresztény Now I'm voltam, everything. ma már minden vagyok. But I'll never forget, I looked at the veil of light and I said, what do you have to teach me? That came up from inside my being, not from my mind, but from my core. Yo recuerdo que miré la luz De y le emlékszem, dije, ahogy "¿Qué azt a tienes para fényt néztem, enseñarme?" Eso vino desde dentro de mí, lényem no desde mi mélyéből, mente, sino desde mi energía central. magenergiámból Siguiente kérdeztem meg, hogy mit szeretnél tanítani nekem. A következő tapasztalás pedig az volt, hogy ez a fényfátyol eltűnt, én pedig minden lettem, mindennel összekapcsolódtam. Röviden szólva, az összes csakrám kitárult egyszerre. Fogalmam se volt persze, hogy mik is a csakrák, de az energia átáramlott a teljes lényemen keresztül. A végtelen szeretet energiája volt ez, kezdet és vég nélküli. Az univerzum szívverése. I spent 15 years confused by the light and the love and the huge transformative energy. És a következő éveket kicsit összekavarodva töltöttem, mert ez egy nagyon-nagyon átalakító energia volt. Sok-sok vicces, sok szomorú történet is átszőtte azokat az éveket, de sikerült. I studied Zen Buddhism, studied yoga, I studied all kinds of ways of understanding our life. Sok mindent tanultam, a jogától kezdve a buddhizmuson át, sokféle értelmezést, szufizmust például, And I also belly danced. plusz hastáncoltam is. Where that moved the energy through my body. Segített az energiát áramoltatni a testemben. Next slide. Következő kép. After 15 years, all through it, I was living aware of this energy of infinite love, but it was creating a tremendous amount of chaos. És 15 éven keresztül tudatosítottam a végtelen szeretet energiáját, hogy ez egy hatalmas káoszt is generált tulajdonképpen. Utána pedig volt egy újabb tapasztalásom, vagy élményem. Következő kép. És ott voltam én, és ez a sok-sok energia áramlott. Tudatom pedig jelezte nekem azt, hogy kint vagyok valahol a világűrben, egyfajta feminin energiákkal körülvéve. Volt egy férfiúi energia is, amit később felismertem, hogy Steven a férjem volt. De így folytatva és rövidítve egy kicsit a történetem, egy csodálatos fénylény, akit Anyának hívnak, egy fény lovon közelített hozzám, leszállt és összeolvadt velem. Ez történt. Tudatosítottam a hálót.
Az egész életem megváltozott. There was a place for the energy to go. És már is volt hely az energiának, hogy hova Coherence menjen. started to present itself. Koherencia jelent Empezó a meg. presentar a sí misma la coherencia. My poor first husband. Mi pobre Szegény primer első marido. It férjem. was hard for him. I was a woman seeing light and energy, and when he married me, I wasn't. Hirtelen olyan nő lettem, aki fényt és energiát lát. Amikor összeházasodtunk, nem ilyen voltam még. I know many of you have heard this before. Tudom, hogy sokan but I'm hallottátok channeling through more of this energy. már ezt, de még többet közvetítek most ebből az energiából. Let's go to the next slide. Következő. This is called, I called it the Universal Calibration Ladder. Ez az tehát, amit univerzális kalibrációs hálónak Actually, I hívunk. had called it the grid, the Universal Calibration Grid. Először az univerzális kalibrációs rácsozatnak And neveztem in a very el, private, spontaneous channeling from Lee, from Cryon, de aztán egy nagyon ilyen magán közvetítésben, Krion Cryon asked me Lin about this keresztül, grid. Krion tehát megkérdezte tőlem, vagyis I said, érdeklődött "Does it move? Can you stretch it?" ezt hogy mi is ez a rácsozat. Tehát megkérdezte, hogy amikor mozog, akkor He answered all of the áramlik, different questions he asked kifeszül. Contesté todas estas Úgyhogy preguntas. válaszoltam Cryon. Krion And kérdéseire, Cryon said, "Then it is a lattice, not a grid." amire ő azt mondta, hogy akkor ez egy háló, nem pedig rácsozat. Y eso fue todo. Úgyhogy ez volt. So I'm showing Így volt. this to you. This was before people were speaking about the toroid. Ez természetesen még azelőtt történt, hogy az emberek elkezdtek volna a tóruszról, vagy a And tóruszokról what I'm beszélni. offering is the understanding that this is your toroid of consciousness. És igazából azt mondom ezzel, hogy ez a tudat tórusza. That this is where you can channel through more of who Hogy you ezen are, keresztül tudunk többet közvetíteni abból, akik vagyunk, and continue to expand your consciousness and remain in coherence. és tudod a tudatodat tovább tágítani vele, koherenciában The biggest megmaradva. tool I ever channeled through and developed is the EMF balance. A legnagyobb eszköz, amit közvetítettem, létrehoztam, kifejlesztettem, az az IMF kiegyenlítő technika. Toroid of consciousness, we're working with it. Ezzel a tudat tórusszal dolgozunk, ezzel a For those of you módszerrel. who are new, at that particular time I did not like the name electromagnetic field balancing human to human. Azoknak, akik újak, elmondom, hogy abban az időben nem tetszett az a név, hogy elektromágneses tér kiegyenlítő technika, However, as I received the emberi information, elektromágneses I was told tér. that one day human beings would know the importance of the electromagnetic field and human De közben az az információ is jött, hogy eljön az az idő, amikor az emberek jobban megértik majd az emberi elektromágneses erőtér fontosságát. What does this mean for you? Úgyhogy most itt tartunk. Mit is jelent ez számodra Become most? more present. Ez azért van, hogy nagyobb jelenlétben With the lehess. coherence, the energy of infinite love is intelligent and transformative. És ebben a koherenciában a végtelen szeretet jelenléte intelligens, átalakító erejű. Some time ago I realized I wasn't looking to get back to a state of consciousness for that infinite love. És nem annyira visszafelé tekintettem, nem akartam visszatérni a végtelen szeretetnek ebbe a terébe, hiszen fejlődésre koncentráló mániákus vagyok. Ezt az energiát szeretném az életemben tudni, a nap 24 órájában. És pont. És azt gondolom, hogy ti is. Indeed, Cryon said, let us hold, I'm inviting you to hold the full charge of your being in your heart. Úgyhogy, ahogy Krion is mondta, arra hívlak, hogy a teljes jelenléted töltését hordozd a szívedben, mégpedig elegánsan és könnyedén, ahogy ő mondta. Ezen persze még fogunk dolgozni egy kicsit, hogy elegánsan és könnyedén tegyük, de ez nem fog minket megállítani. Look at the
fibers of life. Now I'm going to give you a linear understanding of this. We have about 10 more minutes. I want to show this. Úgyhogy most még körülbelül 10 percen keresztül, ha megnézitek a fény és energia húzalokat, amikor a hálóval dolgozunk, akkor arra gondolunk, hogy ez 60 cm-re a testünktől vesz körül minket, ez pedig a tudat koherenciáját hoz be. Ez pedig oda vezet, hogy a jelenléted sokkal erőteljesebb az egész egyetemes térben, a kozmikus szövedékben, az egy mezőben, az egyetemes mezőben, nevezzük így vagy úgy. Tehát ez nem egy korlátozás, hanem ez egy hipertérbeli, interdimenziós rendszer. Tehát ez egyáltalán nem limitáló, mégpedig a kifejeződésedet sem limitálja, hanem ezáltal tudsz kapcsolódni, mégpedig úgy, hogy sokkal nagyobb jelenlétben tudsz lenni, és kényelmesebben tudod megélni annak erejét, hogy ki is vagy. Tehát ott van a személyes kifejeződésed, aki vagy univerzumként, és ott a kollektív kifejeződés is. These details, I mean, for those of you that are new, I'm a Sagittarius, Gemini rising, Gemini moon. I don't want anything to do with details, and for God's sake, don't give me foundation. Ezek mind-mind részletek. Azoknak, akik újak, elmondom, hogy engem egyáltalán nem érdekelnek a részletek általában. Nyilas, napjeggyel, ikrek, holddal, ikrek aszcendenssel, de mégis az univerzum ezt kérte tőlem, és ezáltal találtam nagyobb szabadságra, nagyobb jelenlétre. This is not a popular presentation. But once people understand how important it is, they will feel more comfortable with all of this. Ez nem egy ilyen populáris prezentáció, de amint az emberek ráéreznek erre, azáltal a fontosságát is megérzik. A végtelen szeretet energiája ott van mindannyiunkban. Az a szeretet, melynek nincs kezdete és vége, és amely az univerzum szívverése, ahogy többet közvetítünk abból, akik vagyunk. Ahogy többé válunk abból, akik vagyunk. Ez a személyes tórusz, az univerzális kalibrációs háló segíteni fog, hogy koherensebbé válj abban, amit teszel. Ez a csakrarendszer kiterjesztése. Fogalmam sem volt, mik a csakrák. People weren't talking about a toroid at that time. Now you see it everywhere. És régebben az emberek nem beszéltek tóruszról, ma pedig mindig arról beszéltek. A végtelenített 8-as alakú hurkok pedig szintén tekinthetők fektetett tóruszoknak is. Úgyhogy egyfajta lineáris tudást alkalmazunk a multidimenziós információra. Mögöttünk például a személyes történetünk, a múlt töltései találhatók. Ez az energia jelen van testünk minden egyes sejtjében, DNS-ünk minden egyes rétegében, lényünk minden egyes fényhuzalában.
what is good for us to keep running, the programs, the energetic tendencies, what is good for us to keep running in our lives, and what we can release the energy from. De ez segít számunkra, hogy milyen programokat futtassunk tovább, működtessünk tovább az életünkben, és mik azok, amiket el lehet engedni. Tehát ez a hátunk mögött lévő tér, a multidimenziós valóság szortírozásában segít tulajdonképpen, rendszerezésében, hogy itt lehessünk. És ebben a személyes tóruszban az előttünk lévő tér, ott találhatók azok az energiák, melyek a potenciálokhoz kapcsolódnak, hogy mi társteremtsünk az univerzummal, multidimenziós szinteken társteremtünk. The energy patterns of opening to receive. So many of us in this field are not very open there. A bal oldali térben találhatók olyan energiaminták, amik a kapokhoz kapcsolódnak, sokunknak ez probléma. A jobb oldalon pedig az adok energiái találhatók. Az aktiválásban majd jobban elmélyedünk a részletekben is, de szerettem volna, hogyha ezt most látjátok. Aztán ott van a magenergia is, a tudat tórusz magenergiája, vagy magja, közepe. Ez a magtudat tulajdonképpen. Információval, erővel vagy tele, vagy telítve, és vannak, akik megkérdezhetik, hogy ki vagy tulajdonképpen te. Nekem kényelmesebb azt mondani, hogy többé szeretnék válni abból, aki vagyok, hiszen vannak szintek, amikről nem is tudom, hogy ki is vagyok. Ez egy ilyen kis vicc. De arra hívlak mindannyiótokat, hogy az erő következő szintjére lépjetek, és hogy valóban kényelmes érzet legyen számotokra ez az erő. Egyikünk se tökéletes, soha nem fogjuk tudni pontosan, hogy mit tegyünk. De ezek azok az idők, ami miatt itt vagyunk, ezt is újra és újra hallhatjátok. És a következő években is azon fogok dolgozni, hogy ez is a nagy kibontakozás ideje lehessen. Hogy kibontakoztassuk a frekvenciákat itt a bolygón az elkövetkező nemzedékek számára is. Nem akarom megmondani az embereknek, hogy mit is gondoljanak. De szeretném meghívni az embereket arra, hogy az intelligenciájukból egyre többet tudjanak behozni, ebből az egyetemes intelligenciából, hogy újfajta módokon lássanak. Úgyhogy ma, amivel dolgozni fogunk, az az alsó centrum, 60 centivel a lábfej alatt. Továbbá a felső centrummal, amely 60 centivel a fej fölött található. És a magenergiával, ez a mai nap, amit szerettem volna, amivel dolgozunk. Az aktiválás sorozatban majd az energiahúzalokkal is dolgozunk.
És gyengéd emlékeztető, ez az az aktiválás, ami augusztus 20-án indul. PowerPoint, the information will be put in your hand to care for yourself. A diakép prezentációt is majd megkapjátok, hogy önmagatokkal is tudjatok törődni, To be of service and support to others, hogy támogatásként másoknak is and to even teach others. szolgálatban állhassatok, és tudjatok erről tanítani szintén. From the very beginning, every single energy tool I've made, I've put into people's hands. Minden egyes energiaeszközömet a résztvevők kezébe adtam. And I haven't spoken about this very much. És nem beszéltem túl sokat erről. It's not just to teach the work the way I've taught it. Nem csak arról van szó, hogy tanítottam ezt a munkát, To be of service and support. de ez maga lehetőséget ad arra, hogy szolgálatban It állhass. also helps you develop your voice, your own voice. Segít abban is, hogy a saját hangodat kialakítsd. This may be an ego statement. Lehetséges, hogy ez egy ego kijelentés. To me, I'd say it's sense of self. Én azt mondanám, hogy önmagam, önvaló I am very érzet, proud I've done that. I'm very pleased I've done de that. kimondom, hogy büszke vagyok rá, hogy ezt megtettem és elvégeztem. I'm a toolmaker. I can't help it. Energetic Eszközöket tools just gyártok, come nem through tehetek again and róla, again and energetikai eszközök csak úgy jönnek rajtam keresztül. No puedo evitarlo, las herramientas energéticas vienen hacia mí una y otra vez. I would be making these tools whether anybody's using them or not. Akkor is ezeket az eszközöket létrehoznám, ha senki se használná La őket. usaran o no. And I'm so excited about the new website we're creating because I want to be able to take a more visible place in the world. És büszke vagyok Estoy muy emocionada con el és nuevo izgatott sitio web vagyok que az új estamos creando, weboldalt porque illetően quiero is, tener un hiszen lugar más jobban ki visible en lehet el majd a mundo, világba Not is only ezt for tenni. myself, but for all of you. Nem csak no nekem, solo para mí, nektek sino para is. todos ustedes también. Let's take a deep breath. Vegyünk egy mély lélegzetet. Tomemos una respiración profunda. We're done with this now. You've seen this lattice. I know many of you, you're happy with it. You like the sparkles. You like the energy. We're showing what we know as best as we can. Tudom, hogy sokan vagytok, akiknek tetszik ez a kép, tetszenek a kis szikrácskák is rajta, az energia, Lo dibujamos lo mejor que podemos. amennyire csak lehet ezt Was that rátesszük. the word for sparkles? What is that word? I think so. What is it? Chispas. Say it. Chispas. Okay, we got chispas. We got Spanyolul a chispas. szikra szót mondta Do Barbara. it. Damn. I look over and I see white and I'm ready to read what he says. He's damn straight. A chatfalon pedig Dwight azt írja, hogy pontosan így van. All right. Well, you're still here. Thank you for staying. Nos, itt vagytok még mindig, köszönöm, hogy itt vagytok. Guess what? The time is still working quite well. Nos, az időmérő még mindig remekül működik. Okay. So now let's go into spending some time together with the activation. Do you know what? Before we go into I'd like to do the activation and then let it be. Before we... Okay. Úgyhogy még mielőtt magát az aktiválást elvégezzük, hiszen szeretném majd azzal így befejezni, úgyhogy Before we go into előtte the még activation, could we put up the link so that you've got the email in case any of you have come and you want to go to the link to sign up for the activation, please do that. Y antes de entrar en la activación, Úgyhogy ahí még ponemos el link si es que se quieren registrar. az aktiválás előtt az angol sorozatra a link ott van a chatfalon, Oh, it has a meaning. de az e-mailben, Thank you, Paola. a magyar nyelvű e-mailben a magyar tolmácsolású sorozatra lehet jelentkezni, ezzel is I am támogatjátok so a témünket. enjoying you all. Thank you for saying yes. By the way, everything we do together, any of this work, those of you know it who have been with me a long time, those of you who are new. Minden, amit együtt teszünk, akár már régóta, velünk utaztok, akár újak vagytok, Para aquellos de ustedes que son nuevos, All of the calibrations, all of the energetic shifts that occur when we're working together. minden energetikai váltás és kalibráció, cambios energéticos que ocurren minden cuando trabajamos energetikai juntos. változás. I'm smiling. I know why. I Yeah, know. my daughter's I here. saw her too.
triste está acá. I paused mommy for a moment, excuse me. Love you. Se puso mamá por un momento. Azért nevetek, And you all mondja are Peggy, my, mert itt you van are my a lányom family. is, Many Krista, times I'm a telling you all, chatfalon. you don't need another mother, but my inner mother Úgyhogy comes out. előjött a belső anya Y ustedes belőlem también son most. familia. Yo sé que no necesitan otra madre, pero acá mi madre interna Krista azt aparece. írja a chatfalon, hogy meglepetés. So, let's see. There's one other thing. I was looking at your energies. I just want to acknowledge again, some of you have had a lot torn down, and you're getting ready to build again. Még annyit mondanék, hogy többen vagytok, akiknek nagyon sok minden lebomlott, és készek vagytok rá, hogy most valami újat Believe me, I know építsetek. this one. Higgyétek el, hogy ismerem ezt az érzést. And you will build again. Újra fogtok építeni. I'm glad you're here. Örülök, This is a hogy good itt place for vagytok. you to be. This is good for you to be doing and learning. Remek hely ahhoz, hogy tanuljatok. When we do this, when we start to work with the channeling more of who we are, and we work with this little taste of the activation. Tehát amikor megtanuljuk, hogy hogyan közvetítsünk többet abból, akik vagyunk, ezzel a kis aktiválás bemutatással, az alsó centrumra fókuszálva a fizikai jelenlétre is összpontosítsatok. To become more present, to take better care of your body, and it's going to happen organically. Legyetek készek arra, hogy a testetekben is a jelenlétet jobban behozzátok, mégpedig úgy is, hogy törődjetek a testetekkel jobban, és akkor ez organikus módon fog megtörténni. A tobozmirigyről szó van most, és nem szoktam ezt így mondani, de hogy egyszerűen muszáj többet aktiválni ebből is most. The way you eat, the way you care for your body, it's got to be good for you and what is your truth. Az, ami táplálékot magadhoz veszel, ahogy törődsz a testeddel, jónak kell lennie a test számára. És tudhatjátok, hogy mit fogok mondani, Dwight már egy picit utalt is rá a chatfalon. Sacred instrument, this body, with all its lumps and bumps and beauty and strange little aspects to it. Ahogy egyre jobban inkarnálódsz ebbe a testbe, minden egyes kis apró göbeivel, meg kis aspektusaival. Igen, ez a személyes wifi-nk tulajdonképpen egyetemes szinten. Úgyhogy tudhatjátok, hogy arra foglak kérni titeket, hogy amennyire csak lehet növényi alapú táplálékot vegyetek magatokhoz. Időbe telik, ha úgy döntötök erre átállni, vagy hogy erre figyeltek, hogy mi az, ami kell, vagy amire igénye van a testnek. Én magam 2016-ban álltam át, és nem néztem vissza. És ilyen váltakozó böjtölést is szoktam beiktatni. És mindenki megtalálhatja, hogy mi a helyes a számára. Én magam 16 óránként szoktam ilyen böjtöket bevezetni. I'm still doing working with getting stronger and exercising more. After the broken bones, I've had to take care in a different way. Igen, én arra is figyelek, hogy kicsit a testemet is edzem, erre is máshogy kell egy kicsit figyelnem, mióta néhány helyen a csontjaim is eltörtek, de ez megmentette az életemet. So we can see clearly what's going on. És nagyon fontos, látom a fizikai test fontosságát, valamint a tobozmirigynek a fontosságát is, annak érdekében, hogy egyre tisztábban lássuk, amit lehet látni.
I also, so that is your, when I talk about the body presence with the center below. És amikor a test jelenlétről beszélek az alsó centrumon keresztül, I mean paying attention to how you care for your body, what you eat, get your sleep, take care of yourself and your nervous system. arra gondolok, hogy törődj a testeddel, figyelj rá, hogy mit eszel, mennyit alszol, az idegrendszereddel is foglalkozz. Hiszen ez a kommunikáció, mire felkészülünk, ahogy energetikailag éber, tudatban élve fogunk élni. Az idegrendszeren keresztül érkezik. Rezgés, frekvenciák ezek. And you want to be able to receive that frequency and work with it according to your inner wisdom, what is right for you. És ahogy neked helyes, ahogy neked megfelelő, saját belső bölcsességeddel összhangban jöhet ez számodra. I'm all excited because I'm seeing your energy and I see what's ahead for us. We have work to do. It's going to keep us busy this lifetime and a few more. És hát izgatott vagyok, mert látom az energiát, látom azt, hogy munka vár ránk ebben az életben, és még néhány következőben is. And universal presence is very detailed. That's a good one too. I'm very proud of that activation. És igen, az egyetemes jelenlét is rendkívül részletes, és ebben segít, arra is nagyon büszke vagyok. Úgyhogy fontos, hogy továbbra is törődjünk a fizikai testünkkel. Your presence is energetic through this sacred instrument for being here now in this beautiful earth. And I look outside and I see the green trees and I see the blue sky. Az energetikai jelenlét a fizikai testen keresztül ezen a földön, és látom az eget, a fát, ahogy kinézek az ablakon. Amikor pedig a felső centrummal dolgozunk, akkor a lélek jelenlétünkre fogunk utalni vele. A lélek pedig sok mindent jelenthet számotokra. We are going to invite, as we say, we are channeling more of who we are. You are channeling more of your soul presence. De mivel többet közvetítünk abból, akik vagyunk, a lelkedből közvetítesz többet te is. And immediately your energy showed me that will also start to reveal to you more of why you're here. És ez pedig még többet fog feltárni számodra abból, hogy miért is vagy itt. And then you will focus upon your core consciousness within your toroid of consciousness. Aztán pedig a mag tudatodra fogsz fókuszálni a tudat tóruszodon belül. And here you will be invited to channel through your spirit. Itt pedig a végtelen szeretet jelenlétét fogod behívni. Test, lélek, szellem vagy szellemiség. This frequency through the lattice at this time will be very unique because we have finally arrived at the place where we can hold it. No, sorry, wrong word. Where we can generate it. Ez a frekvencia a hálóval egyedi lesz, hiszen eljött az a pillanat, amikor ezt tudjuk létrehozni, kiváltani, megosztani először a saját életünkben, aztán pedig majd kiáramlik a világba is. We're going to do it. You'll see. It's going to get better. Hang in there, my dear friend. I love you. És igen, Sirius, tudom, hogy frusztráló lehet egy kicsit, hogy még több életöltőbe fog telni, de... I mean, some of you we spend together, we've said before, over 20 years.
De meg fogod látni, hogy jó lesz ez, kedves barátom. Sheila azt mondja, nem akarja a partit elszalasztani, úgyhogy igenis lesz parti is. Úgyhogy folytatjuk az aktiválás bemutatóval. Meg kéne tanulnom, hogy hogyan lehessen zenét is, aláfestő zenét szolgáltatni. Vegyünk egy mély lélegzetet, és ismét érintsük meg egymást. Az időn és téren kívüli helyen vagyunk, vagy azon túli helyen. Egymást, önmagunkat is tiszteljük. Rátelted a kezed a szívedre, és védj egy mély lélegzetet. Hozd be a vizualizációt, az univerzális kalibrációs hálót. A te tudat tóruszodat. Összpontosíts a lábfejedre, és 60 centivel a lábfejed alá. Ez az alsó centrum. Adj magadnak engedélyt. Engedélyt adok magamnak, hogy többet közvetítsek abból, aki vagyok. Az alsó centrumomra és a lábfejemre összpontosítok. Tisztelettel törődöm és gondoskodom a test jelenlétemről. Test jelenlétemről, testem minden egyes sejtjén, DNS-em minden egyes rétegén, lényem minden egyes vényhúzalán keresztül. Tisztelettel táplálom, gondoskodom a test jelenlétemről. Mély lélegzet. Let us take a few moments for you to feel, sense, imagine, and think about. És néhány pillanat erejéig érezd, érzékeld, képzeld, vagy gondold el, hogy ez mit jelent a számodra. In this moment, as I have for many, many years, I remind you and myself. És most a pillanatban, ahogy már évek során is, emlékeztetlek téged, és magamat is, és velem együtt megerősítheted. A jelenlét kulcsa a teljes jelenlét a testemben. Olyan teljes jelenlétben, ahogy csak tudok. Bölcs, teljes szívű, multidimenziós lényként, önmagamként. Érzed? Nagyobb könnyedség, öröm és béke érkezik. Ahogy az az energia átáramlik rajtad, aki te vagy. Most pedig azt kérem, hogy összpontosíts a koronaközpontra, a fejtetődre, és 60 centivel fölötte a felső centrumra. Többet közvetítek abból, aki vagyok. Megerősíthetjük ezt így. Továbbfejlesztem a képességemet, hogy a lélek jelenlétemet tudjam kifejezni. Testem minden egyes sejtjén,
DNS-em minden egyes rétegén, lényem minden egyes fényhúzalán keresztül. Megerősítem. Többet közvetítek abból, aki vagyok. Továbbfejlesztem a képességemet, hogy a lélek jelenlétemet kifejezzem. És itt együtt váltjuk ki ezt az energiát. Mindannyian saját belső bölcsességünkkel összhangban. Ismét egy pillanat erejéig érezd, érzékeld. I need to go with this. Tengo que ir con esto. Áramlanom kell ezzel. I am Anya. Anya vagyok. Here in the time of the great evolution. Itt, a nagy kibontakozás idején. Initiator of the universal calibration lattice. Az univerzális kalibrációs háló bevezetője. Your Torah of consciousness. Tudatot Tóruszáé. Reminding you you are greatly loved. Emlékeztetve téged, hogy mélységesen szeretve vagy. Inviting you to love greatly. Arra hívva, hogy mélységesen szeress. I needed to be present for this. Szerettem volna jelen lenni ehhez. But there's another resonance when she speaks in my name. Multidimenziósan itt vagyok, de más rezonancia jelenik meg, amikor a nevemben beszél. Még ezt nem rakta össze magának, úgyhogy most és itt mondom neki, úgyhogy most itt jelen vagyok. És megtiszteltetés számomra, hogy vezesselek magenergiátban való sugárzásban. I focus on my core energy. A magenergiámra fókuszálok. Az felső centrumomtól az alsó centrumomig. You may affirm, I express and I live in the ever-evolving frequency of my spirit of infinite love. Megerősítheted. Élek és kifejezem magam abban a tudatban, hogy mindig a végtelen szeretet jelenlétemben fejlődöm ki. A végtelen szeretetben, ebben az erőben, amely átalakít, s nincs kezdete és vége. It is generated in every cell of your body, in every layer of your DNA, in every life fiber of your being. Tested minden egyes sejtjében váltódik ki, DNS-ed minden egyes rétegében, lényed minden egyes fényhúzalában. Ismét megerősítheted. I express and I live in the ever-evolving frequency of my spirit of infinite love. Élek és kifejeződöm a végtelen szeretet jelenlétemben, az erőteljes és átalakító erejű szeretetben, melynek nincs kezdete és vége. Erősítsük meg együtt. I radiate my core consciousness through every cell of my body. Magtudatomat sugárzom testem minden egyes sejtjéből. Magtudatomat sugárzom DNS-em minden egyes rétegéből.
I radiate my core consciousness through every life fiber of my being. Magtudatomat sugárzom lényem minden egyes fényhúzalából. I am present here and now. Jelen vagyok, itt és most. Present in expressing who I am, the unique expression of the infinite universe. Jelenlétben kifejezve azt, aki vagyok, és a végtelen univerzumot. Affirm, I am unique and united with all that is. Megerősítem, egy vagyok, s egyedi vagyok, s egybeforrott vagyok mindazzal, ami van, ami létezik. Multidimensional me. Bölcs, teljes szívű, multidimenziós önmagam vagyok. We are wise, wholehearted, multidimensional us. Mi, bölcs, teljes szívű, multidimenziós önmagunk vagyunk. And so the channel always struggles. Who am I? Am I another part of herself? Am I a separate entity? She doesn't want to put on air. She wants to do it herself. És itt a csatorna mindig küzd. Ki vagyok én? Ő neki vagyok egy része, vagy különálló rész vagyok, egyedül akarja csinálni a dolgokat. In front of her, she has been told my presence as the resonance, her voice. De ma nyilvánvalóvá tesszük számára, hogy a jelenlétünk rezonanciát ad a hangjának. És nektek is, a ti hangotok rezonanciája is erősödik, ahogy többé váltok abból, akik vagytok. I introduced her to the presence of the universal calibration lattice. Bemutattam neki az univerzális kalibrációs hálót. It is the toroid of consciousness. Ez a tudat tórusa. At first she thought it was just for her. Először azt gondolta, hogy csak az ő számára van. Then she started to see this structure in everyone else's field. De aztán elkezdte látni ezt a rendszert mások energiaterében is. And through 30 years there have been enough of you who have looked at this and said yes to this frequency of infinite love. Az évek során pedig sokan voltatok, akik ránéztetek erre, és azt mondtátok, igen, igent mondtatok az végtelen szeretetnek erre a rendszerére. Nem akarja, hogy ezt mondjuk, nem szereti az ilyesmi dolgokat. However, you are at what we call a tipping point. Ám most ott álltok, amit egyfajta ilyen fordulópontnak nevezünk. To work with what it means to express these understandings so that they can be more accepted. És ahogy a csatorna is tovább dolgozik azon, hogy ezt a megértést hogyan lehet jobban kifejezni, hogy elfogadottabbá váljon, a világ készen áll rátok. Vannak, akik nagyon csendes módon lesznek jelen egy kis ideig, de vannak, akiket hívnak, hogy a hangotokat még jobban hallassátok majd. És most elvezetünk ahhoz a pillanathoz, ahol a csatornának először kellett az otthonát otthagynia, hogy megszólaljon. Morgott, panaszkodott, küzdött, hogy miért nem tudnak az emberek az ő nappaliába eljönnie, hogy meghallgassák. A jelenlétetekkel is beszéltek. Akkor is, amikor csendben vagytok, nem vagytok csendben, erre kérünk, erre emlékeztetünk. Újra és újra
people who know this to be true, many different places. Hallhattátok azt nagyon sokaktól, akik ezt igazságnak ismerik el, hogy mélységesen szeretve vagytok. And the invitation to love greatly. És a meghívás, hogy mélységesen szeressetek. There's still much suffering in this world. There's still much to be done. Hiszen nagyon sok szenvedés van a világban, sok a tennivaló. The more present you become using this pattern, growing in this activation, there will be more smile. És minél nagyobb jelenlétbe kerülsz ezekkel a mintákkal, ezzel az aktiválással, több mosoly, több öröm fog érkezni. Even as you roll up your sleeves to help your family of humanity. Miközben feltűröd az ingujjadat, és segítesz az emberiség családodnak. For there are those who really would welcome your presence. Hiszen ott vannak, akik tényleg szívesen veszik a jelenlétedet. To help them help themselves. Hogy segítsetek nekik, hogy önmaguknak tudjanak segíteni. A csatorna ezt kedveli, úgyhogy ez könnyen jön át. Nagy öröm számunkra így jelen lenni. Multidimenziós társaság mindig ott van veletek, jelen. De ez most egy picit plusz módon válik különlegessé. Ismét. Anya vagyok. Initiator of the awareness of the universal calibration, the toroid of consciousness. Az univerzális kalibrációs háló, a tudat tórusz bevezetője. Adding to the strength of knowing you are greatly loved. És ez hozzátesz erőben, hogy tudjátok azt, hogy mélységesen szeretve vagytok. És minden tisztelettel mélységesen hívunk arra, hogy szeressetek mélységesen. Van időtök, minden rendben van. How are you? Hogy vagytok? I'm going to have to write these things down. I'm sure that you all will keep reminding me. Le kell írnom ezeket a dolgokat, hogy emlékeztessem magam. Oh, good, good. Extra sparkly. Because you are beautiful, because you are. Csillogóan, hiszen ti is azok vagytok. I mean, I've really resisted this thing called channeling, and I'm more comfortable saying we're channeling more of who we are. Tényleg ellenálltam ennek a dolognak, amit ugye közvetítésnek hívunk, és tehát tényleg arról van szó, hogy többet közvetítsünk abból, akik vagyunk. I don't have a problem with my throat, and I was literally choking. És igazából nincs problémám a torkommal, de majdnem megfulladtam itt. Előttetek, mindannyiótok előtt. Nyitott könyv vagyok. Nem igazán titkolok el dolgokat, de néha egy kicsit szégyenkezem miatta. Azt gondolom, hogy az aktiválásokhoz beengedjük Anyát is. És azt hallom, hogy volt választásod? De erre mindig azt mondom, hogy legalább az illúzióm hadd legyen meg.
Keti azt mondja, hogy ez engedélyt ad nekünk is, hogy legyenek olyan pillanataink, amikor elszégyeljük magunkat, hiszen család vagyunk. És tudom, hogy a sikerhez is nagy potenciál van itt a bolygón. És tudom, hogy nagy a szenvedés is, vannak éheznek. Tehát segíteni szeretnénk, hogy segíthessenek önmagukon. This is so great. I will be reading the chat when we're done. David always sends it to me afterwards. El fogom olvasni a chatfalat majd, utólag mindig el szoktam olvasni, mert megkapom. I honor each and every one of you. Tisztellek mindannyiótokat. Thank you so much for being here today and being part of today's event. Muchas gracias por estar acá, por ser parte del evento de hoy. Köszönöm, hogy részei voltatok a mai alkalomnak. Minden aktiválás az első mintákkal indul, amik készek, és utána együtt társteremtjük a folytatást. Szeretem magunkat mélységesen. Köszönet. Thank you, Barbara, for being there with that translation. My pleasure. Thank you, Bernie. Thank you, Luca, Graciela, Paola, David, and each one of you. Y a cada uno de ustedes. Köszönet mindannyiótoknak. Y voy a hacer una cosa más. És még egy dolog, megnézem a képernyőt. Thank you, Peggy. Gracias, Peggy. Köszönet Peggynek. I'm going to invite each one of you as you come to the end of the day, and when you look in the mirror, thank yourself for the day. Y los invito a cada uno de ustedes, cuando terminan el día y se miran en el espejo, que se agradezcan por ese día. Well done, everyone. Well done. Lo han hecho muy bien todos. Remek munka volt mindenki. Your strength is about to increase. Please accept it. It is your strength. Az erőtök növekedni fog. Fogadjátok el. Monica, where you said, I am your mirror. Mónika, amikor azt írtad, hogy én vagyok a tükröd, több éven keresztül, amikor Lee Carrollal utaztam, és a színpadon álltam, ez most emlékeztet valamire. At the very end of when I presented many times, I would say, I am a mirror to remind you. Többször kifejeztem azt a színpadon állva, hogy én vagyok, én egy tükör vagyok, hogy emlékeztesselek rá. És így ezt mondtam, hogy tartom a tükröt, és megkérdeztem, tetszik, amit látsz? Remélem, hogy tetszik, amit látsz. Tehát a legközelebbig. Szeretem magunkat.